Miért nem szólsz? És vesz? Igen, ha megy a szám. Jó, hát nem tudtam. Nem tudom kezelni. Pedig csak tudsz. Nem, jó. Mindegy, már veszem. Nézd meg, milyen aranyos. Zenész lesz. Lehet majd vele fotózni? Jó, akkor majd a télapot, mert az enyém telefonod nálam van. Az enyém kb. Ennyit bírt az aksia. 3 vagy 4 képet csináltam. Kész jó. És akkor ezt utána át tudod nekem küldeni, mert a kolléganőknek benne meg akarom mutatni. Ja. Vagy e-mailbe, vagy bárhogy. És hogy hívják a lapát? Megyek. Hát egy kicsit. Ez?